gyerekkorom óta önálló vagyok. Az azt jelenti, hogy a 60-as évek végén már önállóan tevékenykedtem, hát és azokra váltakozva a cipőtípusokat gyártom saját magam is, meg hát a kollégáim segítségével. Az ember mindig kitalál magának egy olyan állapotot, amit úgy kellemesen tud csinálni, tehát tulajdonképpen én mindig azt a mennyiséget, amit legyártunk cipőbe, saját magam szeretem kontrollálni. És hát a 90-es évek óta, tehát 90-től lehet úgy számítani, mióta ezt a klasszikus férfi cipőt gyártjuk, hát azóta egy 20 fős munkatársi gárdával dolgozunk. Na most az ember látja annak a veszélyeit, hogyha fölfokozna a termelés, mert lehetne, mert többet lehetne exportálni, meg volna rá mód, de hogyha jön egy ilyen válságosabb időszak, akkor sokkal nagyobb bajba került volna az ember, hogy visszaesik a kereslet, és akkor mit kezdünk magunkkal, meg azzal a sok jó kollégával, aki nálunk dolgozott. Tehát és így próbálunk ezzel a 20 fős gárdával egy olyan mennyiséget előállítani, amit kényelmesen el tudunk adni, és ez nem jelent olyan feszültséget. Tehát erre vagyunk úgymond beállva. Sebastian Tovasz, ez a Kempinskinek a igazgatója. 45-ös széria, parafa halálkeverő, mába ez mellékelve. Édesapám igaz, hogy irodába, de a Duna cipőgyárba dolgozott, és 8 általános után ő irányított a cipőipari technikumba. Azt végeztem el, és nagyon fiatalon már elkezdtem maszekolni, és azért mondom, 23 éves koromban letettem a mestervizsgát, és hát azóta én önállóan tevékenykedek. Úgy mondjam, azért nem egy családi hagyományt folytatok. Első generációs cipész vagyok. Első időben női cipőkkel foglalkoztunk, főleg divatos dolgokkal, mert abból volt hiány az országban, de ahogy telt az idő, és főleg hát a rendszerváltozással egy időben az import megölte ezt a divatmunkát. Tulajdonképpen sokkal nehezebb lett volna a divattal boldogulni, mert olyan nagy konkurencia támadt, és akkor tértünk át erre a úgynevezett klasszikus férfi cipő gyártására, ami Rámán varott, illetve Geuser varott technológiával készül. Kézi munkával 100%-ig. Készítünk kézcipőket különböző formákra és típusú modellekre, ezeket próbáljuk az üzletünkbe eladni, mint kézcipőt. Aki ezek közül nem talál magának, annak megcsináljuk méret után a cipőt. Erre nagyon nagy igény van. Vannak számos Európában, tengeren túlon ilyen exkluzív üzletek, akik ragaszkodnak ahhoz, hogy kézzel készített cipőket áruljanak, és ide tudunk exportálni sokfelé, egész Japántól Szingapúrig, és Németország területén több helyre, Ausztriába, Svájcba. Nagyon jó ez az ár-érték arány a külföldön ilyen típusú cipőkhöz képest, hogy interneten megvásárolják ezeket a cipőket, és előre kifizetik, csomagoljuk, küldjük nekik, és utána mikor megkapják a terméket, és látják, hogy nincsenek becsapva, hanem sőt úgy érzik, hogy jól jártak, akkor szórnak a baráti körnek, ők maguk rendelnek még, és ez a vonal egész jól erősödik fel. Vannak ilyen sarkalatos pontok a cipőkészítésnél. Egyik, hogy nagyon jó anyagokat kell használni. Hát ugye most kinyílt a világ, szakértelmünk szerint ki tudjuk a legjobb anyagokat, alapanyagokat választani a világból. Amikor ezek az anyagok bekerülnek, váló nagy tudású szakemberek elkészítik ezeket a cipőket. És természetes, hogy ugye évek óta együtt dolgozunk, hogy mindig növekszik az ő tudásuk is, és hát a hozzáállásuknak köszönhető egy ilyen termék létrejön.